Rakjatok ki, engem köröznek itt. Mondd meg. Bocsi, ne haragudjatok, egy pillanatra, ezt megfogjátok nekem? Csak egy pillanatra, ne? Segítesz egy pillanatra? Megfogod nekem ezeket egy picit? Köszi. Bocs, egy perc. Halló, szia! Szia, persze, ráérek, nem csak semmit, ja. Bocs, egy videót csináltunk, csak elavult a kamerás, ott vagyunk. Csak egy gyors telefon, jó? Pillanat. Halló, szia, persze, ráérek, mi a helyzet? Nem csak semmit. Ja, amúgy felvettünk. Onnan. Ott voltál. Ne rakjatok ki, engem köröznek itt. Nem mondd már. Föl kéne vennem. Hoppá. Ja, mert giroszkópos nem lehet lerakni a földre. Giroszkópos. Halló, bocsi. Szia, persze. Nem ráérek igazából. Egy pillanat is jövök. Egy perc, tényleg egy perc is jövök. Egy perc.